Szia! Érdekel egy stílusos 125-ös cruiser, ami olcsó, de ennek ellenére jó is? A1-es jogsid van, de nem akarsz robogót vagy sportmotort? Nézzük! Ebben a videóban szeretném bemutatni a Keeway Superlight 125-ös motorját. A motor a sajátom volt, viszont róla szóló videó elkészítése annyira megcsúszott, hogy már csak az emlékeimből és a korábbi videóimból tudom ezt megcsinálni. Bizony eladtam, amit később el is mesélek. Cserébe röviden el tudom mondani a saját tapasztalataimat vételtől az eladásig, az üzemeltetés és az élmények szempontjából is. Kezdjünk is vele. Röviden összefoglalnám a jellemzőit. A Superlight egy kínai gyártású, 125 köbcent és egyhengeres cruiser formavilágú motor. Létezik belőle standard, mely fényes, króm kiegészítőkkel és műbőrtáskákkal van ellátva, illetve van egy limited verzió, mely mattfényezést kapott, letisztult kiegészítők szempontjából is. Megjelenés tekintetében meglepő hasonlóságokat lehet találni bizonyos Harley-Davidson típusokkal, és ha jól sejtem, nem a Harley másolta a Keeway-t. Az erőforrás végtelen egyszerű, 4 ütemű, 125 köbcentis és léghűtéses, kétszelepes nyomórudas konstrukció. Eleinte karburátoros, később pedig injektoros keverékképzéssel. Teljesítménye nem használja ki az A1-es kategória lehetőségeit, mindössze 10 lóerő. Kb. 10 000-ig tudjuk forgatni, teljesítményét olyan 7500-8000 körül adja le, utána már felesleges kínozni. Az első szériákra jellemző a vibráció, későbbiekben már kiegyenlítő tengelyt kapott a motor, így jelentősen kulturáltabb lett a járása. A videóban szereplő példány már ilyen. A motorblokk is nagymértékű hasonlóságot mutat egy korábbi, jól bevált Honda erőforrással. A kipufogó egy leömlőből ketté ágazik, így a nagy V2-es tesókhoz hasonlító dizájnt kap. A váltó 5-sebességes, nem a legkifinomultabb szerkezet, de tökéletesen teszi a dolgát. A tankja 15 literes, melyet 2,5-3 liter körüli fogyasztás mellett igen ritkán kell újra tölteni. Az első kereket tárcsafék, a hátsót korábban dob, későbbiekben pedig kombinált rendszerű tárcsafék lassítja. Az ABS nem elérhető ezekhez a motorokhoz, de úgy gondolom még a dobfékes verzió is bőven elegendő ehhez a menetteljesítményhez. Ülésmagasság kifejezetten alacsony, így kényelmesen és magabiztosan talpalhat le a pilóta a piros lámpánál. Ha már az ülés szóba került, a sofőr részére szerintem kényelmes, de enyhén előre lejt, ami fékezésnél nem a legjobb. Ennek ellenére akár több órát is el lehet tölteni a nyerekben. Utasként nem utaztam a motoron, a párom viszont nem panaszkodott, egy óra utazás után már némi zsibbadás előfordulhat. Az ülés alatt tároló lehetőség nincs, mely inkább a limited verzió esetén problémás, ugye a táskák hiányában. A műszerfal egy kilométerórát, egy fordulatszámmérőt, egy össz- és egy napi kilométerszámlálót tartalmaz. A visszajelző fények gyárilag nem túl erősek, érdemes őket ledesre cserélni, hogy napfényben is jól látható legyen. Ez egy filléres javítás. A tank tetején van az üzemanyagszint visszajelző is, mely szerintem látványos ebben a kategóriában, és viszonylag ritka is. A kormányon szintén a Harley-ra jellemző kialakítás látható. Egy-egy gomb jobb és a bal oldalon szolgál az irányjelzésre, kikapcsolni ismételt megnyomással lehet. Megszokást igényel, de az első fél óra után nekem már nem jelentett gondot. A duda kicsit mókásan vékony hangú, enyhén rekettes. Úgy gondolom elég száraz tényt soroltam fel a motorról, tehát kezdjünk bele az eladástól a vételig élménybeszámolóba. A választásom azért esett erre a típusra, mert A1-es, azaz 125 köbcentig érvényes jogosítványom volt, tehát csak a leggyengébb rendszámos motorok jöhettek szóba. Kétütemű motort nem szerettem volna, pedig a teljesítményük igazán csábító. A másik fő tényező a jogsi után, hogy viszonylag nagy darab vagyok, így egy Honda Monkey vagy hasonló kistestű motorra nem is gondoltam, mert úgy néznék ki rajtuk, mint majom a köszörűmön. Sport kinézetű motort szintén nem akartam, mert szerintem elég mókás dolog, hogy 100 lóerőt sugalló külső virsligumikon és csak 10 lóerő. Így bár nem a kedvencem ez a chopperes világ, de mégiscsak ez illett a legjobban az igényeimhez. És persze mindent ki kell próbálni. Hosszú ideig semmilyen motorom nem volt, így valamilyen olcsó, de olyan motorra vágytam, amit nem kell az útszélén tologatni a következő szerelőig. Erre persze egy jó öreg japán is megfelelt volna, de a többségük vagy ki tudja mennyit futott postás motor, vagy aranyárban mérik. Alapos információgyűjtés után, illetve a korábban említett Honda motor hasonlóságok miatt úgy döntöttem, nagyon nem járhatok rosszul vele.
Alapvetően teljesítette az elvárásaim. Igaz, a fő célom az volt, hogy újra kipróbáljam a motorozást, kényelmes és megbízható módon, emellett pedig egy pár rövidebb kirándulás volt, esetleg 2 személlyel is. Ez bőven túl is teljesítette, mert könnyű kezelhetőségével és nagyon barátságos, vagy inkább gyenge teljesítményével nem vitt kezdőként rosszba, sőt, meghozta a kedvem a kétkerekű világhoz. Bár csak rövidebb utakra terveztem vele, de még egy körülbelül 450 kilométeres egynapos túra is összejött a Balaton körül. Ahogy imént említettem, belejöttem, megtetszett a motoros világ, és elkezdett vonzani a hosszabb távú utazás, túrázás. A párom is csatlakozott hozzám az útjaimon, így kettőnknek a 10 lóerőnk nagyon hamar kevés lett, főleg a főbb úthálózatokon. Eljött az idő egy nagyobb jogosítvány és egy nagyobb motor szerzésére. A motor szerintem kifejezetten olcsó, a többi hasonló kategóriájú géphez mértem. Persze ennek oka a picit gyengébb gyártási minőség és a sokak számára visszataszító kínaiság, mely szerintem mára inkább sztereotípia, mint valós probléma. Az üzemeltetés terén nevetséges költségek alakultak. A biztosítás éves szinten 5-6 ezer forint, a fogyasztása 2,5-3 liter 95-ös benzin 100 kilométerenként. Olajcsere minden 2000 km után, de összesen 1 liter olaj megy bele, szóval ez nem fogja tönkretenni a családi költségvetést. A szervizelhetősége pofon egyszerű, szóval aki már látott villáskulcsot életében, az akár otthon is meg tudja csinálni. Ismert típus hibája, melyeket javítottam, a jobboldali kormánykapcsoló, a féklámpa kapcsoló hibája miatt, ez körülbelül 10 000 forint volt gyári alkatrésszel, illetve a hitvány minőségű gyári meghajtólánc, melyet minőségi típusra cseréltem, körülbelül 8 000 forintból. Alkatrész utánpótlás elérhető a típushoz, szerencsére az importőrnek országunkban van a raktára, így aránylag gyorsan hozzá tudunk jutni mindenhez. Ha valami nem lenne, nem kell nagyon kétségbe esni, már korábban többször említettem, sok mindenben hasonlít a Hondára, sok alkatrész kompatibilis. De ha egy megkímélt példányt kapunk, akkor a kötelezőkön kívül nem hiszem, hogy sok alkatrészt kellene vadásznunk. Végére az eladásról egy pár szót. Mivel a használt piacon nézelődtem, már a vétel során is tapasztaltam, hogy a szép példányok napok alatt eltűnnek a hirdetőportálokról. Sejtettem, hogy ha nem töröm össze, vagy nem teszem tönkre, akkor nem lesz gond az eladásnál. Sejtésembe is igazolódott, és gyakorlatilag pár nap alatt szinte a vétellel azonos áron elvitték. Bízom benne, hogy azóta is örömét leli benne a gazdája. Végszóként, hogy kinek ajánlanám ezt a motort? Ahogy a videó elején is kezdtem, annak, akinek erre a kategóriája van roksia, és nem szeretne robogózni vagy sportmotort venni. Aki olcsón keres egy árértékben jó motort, akit nem zavar a kínai brand, és legfőképp, aki nem akar egy 125-östől aszfaltszaggató teljesítményt, kibékül a 80 km/h utazósebességgel. Jó lehet városi és elővárosi közlekedésre, de egy nyugisabb vidéki úton nem riad meg a hosszabb távoktól sem. Aki viszont az osztrák hegyekre vagy akár csak a Mátrára vágyik dinamikus közlekedéssel, az nem fogja hosszú távon élvezni ezt a típust. Így 2022-ben nem is a legdivatosabbak ezek a krómban úszó cruiserek, de ha az előbbiekből legalább 2 feltétel igaz rád, akkor mindenképp érdemes számításba venni ezt a motort is. Ha idáig eljutottál, nagyon köszönöm a figyelmed, bár erről a motorról több tartalom már nem lesz a csatornámon, de ha érdekel bármilyen motoros tartalom, akkor kérlek iratkozz fel, vagy mondd el kommentben, mit gondolsz erről a videóról. Köszönöm.